Egy várandóság előtt álló vásárlónk azt kérdezte tőlünk, hogy a termékeink tartalmaznak-e ftalátokat. Azért kérdezett ilyet, mert a ftalátok bizonyítottan magzatkárosító hatásúak, illetve termékenységet is befolyásolják. A kozmetikumokban néhány fajtáját még mindig lehet használni, amire használják még mindig, az az illatfixálás, tehát az illatok, a parfümök tartalmazhatják, tehát a kozmetikumban lévő mesterséges illatok általában, amit parfümmel jelölnek az összetevők között, valamint oldószerként is használják. A rossz hír viszont az, hogy nem csak akkor lehet a termékben ftalát, hogyha beleteszik a gyártók, hanem a kozmetikai tégelyből is kioldódhat. Viszont megnyugtathatlak benneteket, hogy a Nagora Natur kozmetikumok nem tartalmaznak ilyen anyagot, ugyanis sem a termékhez nem adunk hozzá, természetesen Natur kozmetikum nem is tartalmazhat ilyen anyagot, másrészt a tégelyeink is vagy üvegből, vagy fémből készülnek, vagy pedig kemény műanyagok, úgynevezett HDPE műanyagok, amiket nem kezelnek ilyen anyaggal. Hogyha esetleg van még ehhez hasonló, vagy nem hasonló kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek fel kommentben, igyekszem megválaszolni. Sziasztok!